És ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 38. részénél Poroszországgal, ahol folytatjuk világuralomra törő terveinket, csak tanuljak meg beszélni így egy hét után. Szóval itt tartunk végre a 38. résznél, kényszerpihenőn voltam, és elnézést kérek, hogy nem 10 órakor, hanem most itt 10 óra 20 perckor indul az adás, muszáj voltam egy-két dolgot még elintézni, nem tudtam róla előre, szóval sajnos beleszaladtam egy-két dologba, amit még muszáj voltam az élőadás előtt elintézni. Sziasztok, szerbusz Mirák, szerbusz Boton, de örülök, hogy itt vagy. Sziasztok, sziasztok! Üdv újra itt a Maja Games-el. Remélem vártátok már, hogy folytassuk így a 38. résszel. No, akkor kattingassuk itt ki, hogy senkinek nem adok természetesen semmilyen autonómiát itt a játékban. És akkor lássuk, hogy hol is tartunk, mert igazából őszinte leszek, nem igazán tudom, hogy hol tartunk. Big White, szerbusz, szia, szia! Örülök újra, hogy te is benéztél. Na szóval itt most mindenkitől elzavarjuk, hogy nem kell nekünk, senkinek nem adunk semmilyen jogosultságokat, tehát autonómiát. Ja, és Moszkvát, a moszkvai, ja igen, a szakadárokat kezdtük el megtámadni. Te veled mi vagy? Donetsk? Vagy mi ez? Don Kozaks Host. Mi veled háborúba vagyok? Veled háborúba vagyok. Aha. Ja, hogy veled háborúba vagyok, és nem követeltem tőled semmit. Ó, hogy egyelek meg. Revoke Minsk, vagy annektálni. Aha, ennyi. Ó, de kár érte. Nem figyeltem oda. Na mindegy. G. Attila, szerbusz, szia, szia. Kenya, hello, szia, szia. Örülök újra, hogy itt vagy. Szerbusz, szia, szia. Na, lássuk csak hol tartunk, mert tényleg esküszöm már nem emlékszem rá, olyan rég játszottunk, ugye? Itt valaki támad minket, a Don Kozaks, jó van. Hát Don Kozaks az intézze saját magát. Azzal nincs úgy különösebb probléma. És akkor nekünk van két háborunk, van egy urugvái háború. Aha. Ja, ami itt zajlik. Jó, oké, azt intézzük. És van egy urugvái lázadás is. Van, amit meg viszont... Wow. Wow, ezt nem is tudtam, hogy be van állítva. Köszönöm szépen LBH Dragunovnak, vagy Labradornek, hogy beállította nekem ott a Discordon. Ha tudja, nálam is állítsa be, legyen kedves. Nagyon szépen köszönöm. Szervusz Kovács Attila, szia, szia, üdvözöllek itt a Maja Games csatornán. No, mínusz 1,73 millióba vagyunk. Ja, igen, békét akartam kötni, mert ugye 2 millióba kerülnek nekünk itt a dolgok. És a lőszer... Nekem miért drága a lőszer, a fegyver és az automobil? A piacomon. Saját piacomon. Drága a fegyver. Aha. Jó, a lőszert még elhiszem mondjuk. Nem értem. Bizonyám, már július 22 van, Kenya. Bizony, bizony. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Sziasztok, sziasztok. Bizony, lassan vége a nyárnak. Hát eltelt egy röpke hét, hogy ugye nem live voltam. Szervusz Csikesz Barbara, Ringkeeper, sziasztok, sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Ádám Tóth, Tomnak is, mindenkinek is. Üdvözöllek titeket. Na, közben elindítom a játékot, egy kicsit hagy menjen. És itt nagyban háborúzgatunk, de hát ugye esélyük nincs, mert ugye már a repülőtechnológia is megvan, ugye az első szériás gépek is mennek, ugye a hőlégballonok. Szóval igazából technológiai és világnagyhatalom vagyunk már, tehát igazából kihívónk nincsen. Lényegében már a játékban van még vissza röpke 9,5 év a játékból, szóval még abban még egy kicsikét még próbálunk valamit beletenni. Hát Kínát azt természetesen azt meg kéne egy kicsit nyírbálni, de ugye kéne nekünk egy kis pihi. Ami azt jelenti, hogy egyszerűen muszáj vagyunk.
És nem... miért kerül nekem ennyibe? Ez nagyon sok. Land logisztika. De ez hogy? Értem. Hittem el, komolyan mondom. Na nézzük meg akkor itt a dolgokat újra. Lőszergyártás. Hát van belőle bőven. Aha. Brandenburgba például nem megy a dolog. Meg úgy nagyon máshol se. Hát még majd megoldják. Remélem, bízom benne. Matthew, szervusz, szia! De rég láttalak. Szia! Ádámtó, téged is üdvözöllek. Na ki van még itt? Gyorsan végignézem még. Lalik Bence, szia! Üdv itt a Maja Games-en. Lallernek is, és Csillagnak, az minthogyha nekem Eulának derengene amúgy. Valamiért a kép alapján. Itt van Bence is. Dudu, szervusz, szia! Üdvözöllek téged is. Na! Nem, MGK. Jó van akkor. Bocs, ne haragudj. Szervusz MGK, szia! Ne haragudj. Felváltoztattad a nevet? Na lássuk, hol tartunk. Hát ott tartunk, hogy igazából, hogyha ránéztek a térképre, akkor már szép Holy Roman Empire színű nagyjából több mint a fele. Igazából Afrikába én már nem feltétlen tervezek bohóckodni, annyit tervezek bohóckodni, hogy itt Portugáliának nem tetszenek itt a gyarmata, és akkor a gyarmatbirodalmakat, amiket ugye elszedtünk a britektől, azt egy kicsit még feltápoljuk őket, és akkor talán még Portugália is, már nem fog, a játékidő végére már nem fog beszíneződni Portugália valószínűleg. Még a törököket megcsapkodhatnánk egyszer, mert ez itt ronda. Szóval mert miért nem? Mert miért ne, és meddig is van belőlük békén, mert én, ha jól emlékszem, velük békén van. Ja nem, hanem protektorátusom, szóval egy szót se szóltam. Viszont, hogyha békében lennék, akkor be tudnám színezni őket. Ezért kéne békét kötni, minél előbb. Mert akkor még a törököket is be tudjuk színezni. Az mondjuk nem egy rossz dolog lenne. Egyiptom. Gab, ennyi. Szervusz, szia! Ennyi antagonizmust még nem láttam. Sondorvok. Szerintem Sándorvok, gondolom az akar lenni. Szervusz, üdvözöllek itt. Mire gondolsz itt, kérek? Felsd ki nekem egy kicsit bővebben. Nisi! Szia! Üdv újra itt! De jó, hogy téged is látlak, rég láttalak. Hubinyó. Máté Bors, téged is üdvözöllek, szia! Lepsod! Jaj, de jó, hogy itt vagy, szia! És Usert is köszöntöm itt a Maja Games csatornán. Egyiptom elfoglalása, hát még akár az is szóba jöhetne, viszont ugye Egyiptom, mondjuk nem egy nagy hatalom, mert igazából már senki nem nagy hatalom hozzánk képest. A problémám inkább az, hogy kiszaladok a pénzből. Szóval igazából nekem most itt ez a legnagyobb gondom, ezért szeretnék egy minimális békét kötni végre. Valamit csinálnom kell, mert ez így rengeteg. Supply ship construction. Lehet, hogy a supply-ból vegyek vissza. Tessék, ha így visszaveszek, akkor az úgy mennyi az annyi? Így 57. Jó, ha nem kell, tessék. Kíváncsi vagyok, hogy a supply hajók azok elbírják-e. 1.34. Jó, az már mindjárt jobb. Neked is, Ádám, szia! Max adó. Nem adóztatok semmit. Már el is felejtettem. Na gyerekek, kiesett egy hét, megmondom őszintén. Nagyon szépen köszönöm az élőadás megosztását. Köszönöm. Azért az úgy meredek lépés lenne.
Viszont a 7. legjobb életszínvonal van nálunk a világon. Külön áruadót nem tudok kivetni, mert ugye nincs rá pontom. Mondjuk egy közepest, és akkor csak 700 000-rel. Arra, hogy osztrákokkal megcsináltam Németországot 1850-re, és egybe... Várjál, olvasom. És egyfolytában... nem látom a többi üzenetet. Levsod. Végül is maxadó. Ja, hogy mínusz. Ja, hogy úgy érted. Ja, értem. Ja, értem. Hát lássuk csak. És hogy egyfolytában mínusza. Hát azt nézd meg ugyanúgy, amit most én is itt nézek. Hogy egyrészt nem realizálok adókat, pedig elvileg mindenhol beszedek mindent, elvileg. A másik, meg hogy mi kerül nagyon sokba. Ugye nekem most ugye a katonai fenntartás, ami a rengeteg pénzt viszi. Szóval nekem abból kell majd lefaragnom. Ezt nézd össze. Nézd össze, hogy mik a kiadásaid, és azon próbálj csökkenteni. Mondjuk amúgy az állami fenntartás is papírból is, telefonból is hiány van nálam. Tehát ezt tudom neked javasolni. Más nem, ugye a bürokráciát kell visszacsökkenteni annyira, hogy csak pluszba legyél. Hadseregnek egy kicsi lebontása, tehát hogy ilyen dolgokat tudok neked javasolni. Papír. Miből van hiány? Lássuk. Aha, papír. Jó, mondjuk a papírt azt megértem. Akkor viszont azért röttyintünk pár papírt is. Na lássuk, én nálam itthon van-e még ember rá? És hogy ne lenne, van. 336. Aha, jó. Hát akkor 1, 2, meg 5, meg még 10. Úgy. Jó, akkor papíron egy kicsit dolgozunk. És arra mit tudsz javasolni, hogy a radikárosok lázadnak úgy, hogy nekik minden direkt bevezettem. Mindig fognak. Tehát a játéknak a 19. században, az iparosodás korában pont az egyik nagy értelme és lényege. Na, az urugvái háborúnak közben vége van, hála az égnek. De attól függetlenül te mehetsz még át ide bohóckodni, hogy ezt is lerendezzük. Szóval, tehát az egyik alappillére a játéknak. Tehát radikális mozgalom mindig lesz. Én amúgy egyetlen egy nagyjal elintéztem, mert ugye nagyon bebiztosítottam a földbirtokosokat, hogy ugye monarchia maradjak. Viszont a radikálisokat több szempontból is lehet csökkenteni, vagy az van, hogy például megnézel egy mozgalmat, mit tudom én, például, hol vannak a mozgalmaim? Na, játék. Na, János, te meg már jusson már eszedbe, hogy működik a játék. Mozgalmak. Nincsenek mozgalmaim, ne szórakozzál már. Ez nem létezik. Company. Az egy dolog. Nincsenek nem már. De ott van, na. Szóval, mit tudom én, megnézel egy mozgalmat, mondjuk most nálam itt az akaniak fognak lázadni. És akkor azt mondod, hogy hát amúgy ők gyengék alapesetben semmilyen politikai csoportosulást nem támogatja, semmilyen agitátor nem támogatja, de van elég pontod rá, elkezded boostoltatni, lázadjon föl. Föllázad, mivel gyengék, látni fogod, hogy mennyibe lázadnak, például itt van, hogy militiánt 100%, ők lázadni fognak, nagyon jó, csak éppen annyira gyengék, hogy meg se tudnak mozdulni. Szóval, és föllázítod, látszik is, hogy 4 millió ember támogatja ezt az egész mozgalmat, és azt a 4 millió embert, hogyha ezt a radikális mozgalmat levered, akkor csökken igazából a radikálisaidnak a száma. Lőszergyár plusz 20. Matthew. Várjál, mire gondolsz? Mert közben lemaradtam, mert Lepsodnak magyarán próbáltam segíteni. Akkor nyersz, ha mindent elfoglalsz, vagy mi? Ja, nem. Hát ugye alapesetben 60-70%-ban Matthew, ez gazdasági játék, tehát itt több achievementet is össze lehet, hogy építsek még 20 gyárat.
lőszergyárat. Most a papírt építem gyorsan, azt akkor utána még lőszergyárba is összeröttyintök egy keveset. Most adózást gondolkodom fölvenni. Mondjuk az durva lenne. Meg, meg valamit törvénykezek. Ja, ezen törvénykezek, ez mondjuk maradjon meg akkor addig. Ja, 75 az egyhez, hát akkor... ez nagyon csúnya lenne. És így is 570. 1,56. Azt mondja, hogy 1,56. És csak egyet ad hozzá. Hogy a pékfülébe? Érdekes. De kipróbáljuk így. Dur, egy kicsit adóztatunk. Sakkozni kell vele, Levsod. Muszáj egyszerűen. Nem tudsz mit csinálni. Na, közben itt a szakadár Moszkvát, ha minden igaz, elintézzük. Igen, békét. Aha, jó van. Realizálódik. Jó van, kezd realizálódni. És még így is megyek mínuszba. Meg igazából amúgy a hatalmas hadseregem az... Jó. Te menjél haza. Köszi. Jó, te se kell lesz mobilizációba. Na, mi van akkor, hogyha őket elengedtem? Már pedig elengedtem. Aha. Jó lesz ez. Megfogjuk. Jó. Két hadseregnek mozgósítását visszavontam, igazából teljesen felesleges, hogy amúgy hogy áll a hadsereg. Ez a hadsereg viszont... Miért is áll itt? Azt tudom, hogy Amerikával legutóbb háborúzt. Aha, igen. Mondjuk az maradhat. Bár mondjuk minek? Igazából nem kell. Hogy? Jóban megfogjuk. Jó, ők is elmentek pihenni. Na, 2 front lett belőle, jó, oké. Mi az már? Oroszok intézik nekem. Na, jó van. Na, az urugvái. Másik urugváinak is vége, hála az égnek. Jó, figyelj már, te ide ugorját, jó, Léci? Kösz. Neked ott lesz a fix helyed. Brazíliával meg még talán békén van. Portugália védi, Amerika védi. Ó, hogy már nincs békén Brazíliával. Nem rossz. Nem baj, egy kis nyugit lenyomunk. És meg is van. Vége. 1926-ra. Végre valahára vége a háborúnak. És 1926. június 7-ére békehonol jelenleg a Szent Római Birodalomba. No, akkor ezt most nagyon gyorsan orvosoljuk, mint például azt, hogy ezeket az embereket innen így el is zavartam. Köszönöm szépen. Te miért vagy mozgósítva? Ne legyél mozgósítva. De miért van a hadsereg mozgósítva? Ja, mert mindjárt háborúba leszek valakivel? Na jó, mindegy. Figyelj, Oroszország. Vagy a Baltikumnak adjam oda. Mert ők is papetek. Ti milyen kultúrájúak vagytok? Az úgy nem lesz jó, nem? Oroszországnak kell visszaadnom a területeket. Na, figyelj, oroszok. Ugye tudok veletek. Autonómiát nem növelünk. Nem csökkentünk lóvét. Nem tudok, mert diplomáciai játékban vagyok benne még mindig. Akkor ezért nem. Mert milyen játékban leszek én benne? Aj, Istenem, nem hiszem el. Na, itt jön be az. Jó, hát ez engem nem érdekel. Itt jön be az, hogyha sok bábállamod van, akkor nincs nyugtod. Se érdekel.
Venezuela se érdekel. Amúgy se tudnék beszállni, mert ugye már eszkalálódik, meg amúgy se ajánlanak fel nekem semmit. Dominion of India. Jó. Azt azért nem, mert nem. Mindet lepsod. Az összes DLC-t. A Victoria 3-hoz az összes DLC-m megvan. Minden, ami tartalmat bővít, meg ilyesmi, az összes megvan. A hajóknak a kozmetikai kiegészítője nincs meg. Például, mert azt úgy nem. Tehát, de azt ennyi. Igazából. Meg néhány zenei track talán az nincs még meg. Szóval nagyjából ennyi. Jó, akkor az azt jelenti, hogy akkor hol lesz ez a háború? Mutasd magad. Mennyire örülök. Ott. És ezt le tudjátok rendezni nagyon gyorsan? Mert nagyon szeretném, ha lerendeznétek azt ott nagyon gyorsan. Jó, a hajóépítés az így rendben van. Na. És a törvény az meg megy tovább, most már bevezetésre. Jó van. Jó, plusz 600-ba vagyunk. És a radikálisaim hirtelen 19 millióra ugrottak a nagy adóztatás miatt. Hát igen, nagy érvágás volt, hogy minimumról pluszba beugrottam. Szóval az úgy csúnya. Hát amondó vagyok, hogy igazából jó. Akkor gyere oda haza. Ez a 122 000 fős sereg se kell, hogy mozgósítva legyen. Jó, hát igazából te maradhatsz itt nyugodtan. Na és akkor kitört ez a mit tudom én milyen háború, amit nagyon remélem, hogy nagyon gyorsan lerendeznek itt egymás között. Jó, hadsereg fenntartás, ami nagyon drága. Na, velsziek migrálnak Hessébe. Az igen. És akkor amint béke lesz, akkor végre tudom egy kicsit itt rendezni itt a területi dolgokat. Például ezt odaadom most vagy Oroszország, nem is Parisnek adom oda. Akkor ezeket a területeket visszaadom az oroszoknak, mert miért ne? Mert az jó dolog. Kanadának visszaadom ezt a területét, mert miután újra Dominion lett, ezt itt véletlenül eligényeltem, szóval én ezzel nem akarok foglalkozni, visszakapják. Mi van még, amit rendeznünk kell? Nagyjából ennyi. De szép kis Uruguayunk van amúgy. Hogy megetettük. Nem rossz, nem rossz. Igen, most már csak igen. Ez gege, szervusz, szia, az infrastruktúra neked hogy bírja így late game-ben? Infrastruktúra. Hát figyelj, igazából úgy, tehát az infrastruktúra az hát igazából bírja. Tehát nem tudok jobb szót mondani rá, bírja, mert van elég... Várjál, hol mutassam meg ezt neked. Hol mutassam ezt meg neked. Hogy van? Nem vonatépítés, melyik az? Itt van, Railway. Tehát... hát így bírja. Jó, most Flandersbe éppen nincsen, de már építik a befektetők. Tehát a befektetőim ugyanúgy csinálják a dolgokat. Tehát... nagyon is bírja. Tehát igazából nincs problémám vele. Tehát ugye mindig a vasúthálózatot kell bővíteni, hogyha úgy van, és megy vele. Tehát azért nincs problémám az infrastruktúrával. Kit nem köszöntöttem, köztesen. Tari G 1986, Hubinho, tudom, hogy itt voltál, de szia, újra. Sziasztok! Jó, az újonnan érkezőknek mondom, hogyha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, vagy csak maga érdekel a tartalom, kérlek kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra, és YouTube-on mindig minden visszatekinthető. Ez a harmadik sorozatom, oktató jellegként short videóimat és a porosz kampányt mindenféleképpen ajánlom figyelmetekbe, és a játék beépített tutoriálját, mert az is az alapokat amúgy egész korrektül elmagyarázza. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Tóth Zsolt, szia! Üdv újra itt a Maja Gamesnél. Jó. Rendbe vágtuk a papírt.
akkor lőszer, viszont így meg most lőszergyárból nekünk nem fog kelleni, mert ugye én nem kereskedek lőszerrel. Na hol van sok? Itt van 40, és nem tudja feltölteni az embereket. Aha. Jó, mindegy. Ide rakunk 1, 2, 3, 4, meg még 5-öt. Az akkor 9. Ugye Matthew mondta, hogy pakoljak le egy párat. Hát én akkor lepakolok egy párat. 60 000 ember van itt. Nem tudom, mi jut emberbe már. Tula. Pajamont. Azt nem. Flandersbe van egy. Osztrákok. Wow. Akkor ide oda is lepattintunk. Köszönöm szépen, Zsolt. Jól vagyok, jól vagyok. Mert igazából vártam már, hogy visszatérjek az élő adásba. Ugye kényszerpihenőn voltam, mert ugye nem tudtam megoldani a gyermeklogisztikát, meg a munkát összehangolni azzal, hogy tudjak live-olni is. Szóval most itt tartok. Jaj, de örülök, hogy ti is lázadtok. Hát soha nem lesz béke, komolyan. Hát nem hiszem el. Na és ti hogy vagytok? Te hogy vagy, Zsolt? Nem csak, hogy rosszabbul építesz, hanem így van, ahogy Gege mondja, Lefshod, nem férsz hozzá a piachoz, ezáltal nem tudod az adott tartományba most mit tudom én mondok valamit, a robbanószert feldobni a saját piacodra, éhezés kezd lenni, még inkább radikálisok vannak, tehát, hogy igazából minden egybe van. Na, örülök neki, hogy jól vagy, Zsolt. Örülök. Na, ennek vége van. És... ez még mindig mobilizálva van. De nem hiszem el. Mi ez? Óceániai. Mi a kanakiak? Jaj, de örülök. Nem lesz ebből. Nem lesz ebből béke. Na jó, hát hogyha nem lesz viszont béke, hát pedig nem lesz béke, így nem fogom tudni rendbevágni a dolgokat. Ez mi? Ez engem nem érdekel. Ez mi? Ez engem muszáj, hogy érdekeljen. Kubaiak lázadnak. Ott lázadnak, de 100% leverik. Ja nem, itt. Ott nem verik le. Akkor. Oda. Hol vannak a hajóim? Emlékszem, hogy egyet itt hagytam, azt hiszem. Az összes hazament, mi? Persze, hogy hazament. Jó, nem téged foglak vinni. Ez a nagy hajók. Itt van egy 60 fős, ez a 9. Rá vagyok intézni. Soha nem lesz béke. Úgy, borjatok át. Ó, ők mennek. És akkor ide is igazából vinnem kell. Na, neked ez a fővárosod? Miért ez lenne? Hol van a fővárosa? Jó. Tesd magad. De most hol van? Mondom, te neked mutasd a fővárost, ja, hogy ott van. Oh. Jó. A 96-ost elvisszük. Bedobjuk. Ide nem tudjuk. Mindegy.
Jó, legyen. Muszáj vagyunk békét kötni. Hát jó lenne a törököket is tényleg színezni. Melyiket akartam elvinni innen? 8-at. Haladjunk a 8-kal. Hihetetlen, komolyan mondom. Na! Ho-ho-ho, 1926. szeptember 2! Megvannak az első szériás tankok is. Na, akkor viszont... Az utolsó 10 évben játszhatunk még tankokkal is. Ez meg biológiai fegyverbigyók. Aha. Vannak a dreadnoughtok, az nem érdekel. Productionben volt valami, amire viszont emlékszem, hogy lehet, hogy kéne nekünk. Diesel engine mondjuk, az nem... az 5 év. 5 évesek nekünk már nem kellenek. Ez 3-5 hónap. Jó, ezt kikutatjuk gyorsan. Ez 3-5 hónap. És akkor utána... 31 hónap, röpke 3 év. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Mi lenne akkor? Jó, majd meglátjuk, hogy mi jön befele. Jó, te egyelőre a hajóim azok mennek, intézik a dolgokat, radikális hajóim azok csúnyán nőnek, tök érthető okokból. Jó, 1, 2... A portugálok érdekeltek, nem érdekel. Ahogy ez se érdekel. Ahogy a Velszi dolgok se érdekel. Wow! Ez felajánlana nekem valamit. Ritka alkalkedjük, hogy valamit a obligationért cserébe. Jó, hagyjuk. Már sem legyarulom a térképről Velszt is, tehát hogy most ez nálunk nem számít. Madagaszkár. Kongo. Azt nem itt ajánlanál föl. Borgolt. Kérhetnék akármit. Hol van Kongó? Itt van Kongó. Aha. Jó, hát legyalulom őket a térképről, amúgy, hogyha nagyon akarom. De ebbe én most nem. Kell egy kis nyugi. Jó, Honduras. Merre vagy Honduras? Ott vagy, de azt intézik. Jó, az nem az én dolgom. Baganda nem érdekel. És Egyiptom és Törökország között van egy háború. Ó! Ó! Borgol. Ugye protektorátusaim jelenleg a törökök. És miért megy itt a buli? Aleppót szeretnék visszakapni, avagy Egyiptom. Wow! Mondjuk erre lehet, hogy érdemes lenne beszállni. Ez mondjuk érdekes lehet. Amúgy is Matthew említette, hogy Egyiptom mondjuk. Itt vagy még Matthew? Nem vagy itt. De Kisgerit köszöntöm, Santa Blackset köszöntöm, SRG, Laci valószínűleg. Szerbusz, szia, téged is üdvözöllek itt a Maja Games-en. Máté, lehet, hogy írtál, csak nem láttam? Bors Máté. Vagy csak beköszöntél. Nézem, pörgetem vissza a csetet. De nem. No. Ez viszont tényleg érdekes lehet. Ez így mondjuk érdekes. Alföldi zé. Független állam, nem, protektorátus. Jó. Ez mondjuk egy érdekes helyzet. Viszont technológiában megvan-e az nekem, és azt hiszem, hogy ez a szociális baba, hogy tudok pluszba követelni. Nem érdekel a company.
Ez se érdekel. Ez se érdekel. Az Infamy, igen. Nem érdekel. Ez se érdekel. Ha jól emlékszem, van egy olyan technológia, ami azt adja, hogyha bemegyek háborúba, akkor ugye plusz egy követelésem le. Tehát behívnak engem valamivel, de hozzátehetek én is egyet. De az melyik nem emlékeztek, hogy az melyik technológia? De most rávettelek, hogy írjál, Máté. Ha. Örülök, hogy itt vagy amúgy. Nem emlékeztek, hogy az melyik technológia? Tudom, hogy van, csak nem emlékszem, hogy melyik az. Igen. Multiplayer Alliance, az egy dolog. Nem ez az. Ez sem az. Nem érdekel. Az antibiotikum az egy dolog. Tényleg, segítsetek, mert nem emlékeztek rá, hogy melyik az? Katonaiba van benne. De katonaiba én nem emlékszem, hogy ott lenne ilyen diplomáciai dolgok. Production. Productionben meg nem logikus, hogy ott lenne. Dolog. Az egy dolog. Jóval lehet traktorozni, tök jó. Az sem érdekel. Rádiók megvannak, ez mi? Roppantú nem izgat. Nem, a szociálisba lesz benne. Biztos, hogy szociálisba lesz. Az egy dolog. Humán right, az egy dolog. Feminizmus, oké, azt értem. Biztos, de nekem úgy dereng, hogy van egy ilyen technológia. Hogyha megvan, akkor ugye követelhetsz plusz egyet. Az egy dolog. Company. Bankrendszer. Nem. Ez sem az. Ez sem az. Hát nem tudom. Nem találom. Nem találom, de minthogyha úgy derengene, hogy lenne. Na jó, mindegy. Mindegy akkor. Mindegy akkor, viszont az akkor is egy érdekes dolog. Hát Wargold, azt rengeteg mindent adna. Most egy dologért beszállni oda. Egyáltalán elbír a török vele? Szerintem nem. Egyiptomnak 6100, míg a törököknek nem. A törökök azok ki fognak kapni. Ráadásul, hogyha nem szállok be a buliba. De ha meg beszállok, akkor kapok rájuk egy 5 éves CB-t. És elég sok mindent követelnek. A háborúban. Hogy hagyjam lezongorázódni, aztán majd utána. De nem, csak krémeket követelnek vissza, meg az, hogy Szerbiát... Ja jó, oké. Jó, tudjátok mit? Ezt így hagyom. Ezt így hagyom. Kapjanak ki a törökök, azzal még úgy nincs úgy feltétlen gondom. Mert ezekbe vagyok érdekeltek, ezekbe a háborúba. Jó, olajat találtunk, nagyon jó. Jóval építkezünk. Na, figyeld már a katonákat, egyelek meg. És akkor tankokkal el kéne kezdeni bohóckodni, nem, hölgyek urak? Hol is vannak a automobilosok? Itt vannak. És melyiken kezdjünk el bohóckodni, mert repülőink... Ó! Ó! Ho. Ott van a tank. Ó, nagyon szépen köszönöm a követéseket. Hiruku! Szerbusz, szia!
Örülök, hogy itt vagy te. Igen. Hát, hogy meg kéne simán növelni rá az igényt csak. Na lássuk, hogyha én ezzel átállok, akkor autóm az nagyon kevés lesz, de tankom meg sok lesz. Jó, de valahol direkt építettem, hogy valamelyik tank lesz. És az szerintem az ez. Ja nem. Brandenburgba tankok? Na, mit szóltok? Szerintem hagyd szóljon. Dur. Kezdjünk el tankokat használni. És majd mindjárt feldobja a lehetőségét a mobilizációk. Mayonnaise King! Szia, szia! Örülök, Hiroku, hogy te is itt vagy. És a hondurasi. Lázadás is kitört. És bevezettük ezt a... Hát ezt az agrikulturális törvényt megváltoztattuk. Szóval mostantól ez a törvényünk lesz. Tudok-e még valamin változtatni? Vagy egyáltalán változtassak-e? Erre gondoltam, hogy visszamegyek. Subject Hoodra. Az mondjuk vicces lenne. Köszönöm szépen, Mayonnaise King. Jó vagyok, jó vagyok. Végre valahára újra élő adásba vagyok, ugye? Olvashattátok Discordon is, hogy ugye, hogy miért nem volt, szóval, hát, most itt vagyok, folytatjuk a kis sorozatunkat. Bizony, hogy jó. Ha érdekel akár Hiroku a tartalom, vagy csak szereted az ilyen stratégiai játékokat, ugye a 19. századot dolgozza föl a Victoria 3 játék itt a Paradox gyártásától, akkor kérlek kövess be, iratkozz fel a YouTube csatornámra is, várlak szeretettel a Discord szerveremre is, és ez mindenki másnak újonnan érkezőnek is szól. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Minden visszatekinthető, visszanézhető oktató jelleggel, porosz kampány, sortjaimat is mindenféleképpen ajánlom figyelmetekbe. Jó. Ha mondjuk ismered Hiroku mondjuk a Hearts of Iron-t, vagy a Crusader Kings sorozatot, vagy a European Universalis-t, akkor nem fog azért annyira messze esni. Tehát, hogy nem fog annyira nem kézre állni ez a játék se. Oda el kell mennem támadni. Perzsia embargóz engem. Hát, oké. Gratulálok, Perzsia. Tankokat szeretnék használni. Hol tudom beállítani azt, hogy tankokat használhassak? Hogy már ez így innentől kezdve be van állítva? Hadsereg. Ó. Túl sok van. Nézzenek oda. Hát akkor mit tudom én. Tessék, kap egy 20-at. Na. Hol vannak a tankok? Tankok? Tankok. Ott vannak tank input plusz 25%. Jó, akkor elvileg megkapja. Elvileg. Na, az is jó játék, a honfoglaló is egy jó játék. Na és Mayonnaise King, te hogy vagy amúgy? Meg ugye ez mindenkinek szól, ti hogy vagytok? Hogy telik a napotok? Mi jót csináltok? Itt a hadsereg. Azon kívül, hogy engem néztek. Ugyanúgy, milyen tervek vannak. Értem, de hol van az én hadseregem? De jó, hogy pont itt nem látok semmit. Hol vannak a tankok? Tankokat szeretnék látni. Itt 1926. december 1. Jaj, ezt bezárom, mert nem érdekelnek a politikai mozgalmak. Na, jól teszed, jó játékot kívánok hozzá, MGK. És de, Santa Black, köszi szépen a tippet, és de, hogy mekkora igazság.
És mert ott van. De, csak merő egyszerűséggel upgrade-elni kell mindenkit. Hagy szóljon. Belefér nekünk. Köszi szépen! Csak elfelejtettem már. Jó, akkor így viszont lesz igény tankokra. Tehát ugye a upgrade, rányomtam az orra, de ugye hadseregnél itt van a light tankok. És akkor ott lesz így tank. És ahol van cavalry, ugye az light tank lesz egyúttal. És... veled mi van? Ja, Merinek. Ja, hogy ti partra szálló egységek vagytok. Jó, oké. Belőled meg majd. Majd ha odaérsz, akkor lesz. Jó. Ryan! Hello, hello! Szia, szia! De örülök, hogy itt vagy. Hello! Észrevettem. Észrevettem, csak közben nézelődtem. Szia, szia! Örülök, hogy itt vagy. Úgy, ahogy nemrég keltem fel, mondja Mayonnaise King. Azt a mindenségit, de jó dolgod van neked. Milán, szervuszia, Victoria 3 játék a Paradox gyártásától. 19. századot dolgozza. Földiparosodás korát, a relatív Kossuth idejében járunk. MLK, szervuszia, szia, hogy neked is milyen jó dolgod van, hogy most keltél föl, hogy egyelek meg. De jó dolgotok van nektek. Merészes gály, szervusz, szia, szia. Jó, minden újonnan érkezőnek mondom, ha tetszik, amit láttok, szerettek az ilyen stratégiai játékokat, kérlek, kövessetek, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, Discordomra is várok titeket szeretettel, YouTube-on is kint van a link. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, ha ezzel is támogattok egy kezdő tartalomgyártót. No! Automobilok. Gondolom itt megint probléma van azzal, hogy nincs, gondolom nagyon... de gyorsan elment. És nagyon szabályozva. Jó, ez itt mindjárt meg lesz. De light tankokra át lehet állni. Hát... rányomtam. Hogy mi van? Miért nem lehet? Mi? Nincs elég? Vagy most mi van? Ott van. Gyártok annyit, mint a görcs. Hiányaim. Jó, most autóból egy kicsit hiány lett. Most ez egy dolog. És miért nem tudok átállni? No cavalry units that can be upgraded the light tank. Hát miért? Akkor ez mi? Lancerek? Hát miért? Akkor ez mi? Ha nem az. Mondom, állját tankra. És azt mondja, hogy nem lehet. Én értek valamit félre? Hát miért? Akkor ez itt mi? Nincs kabeli. Mi? Akkor ez mi? Jó játék, hagyják, majd megoldod. Kész. Nem, PC. Szrájon, csak PC. Jaj, tényleg, most megint akció van MLK. Jó, hogy mondod, ja. Ha jól emlékszem, azt hiszem talán nagypakra 75%-kal van. Közben, várjatok, lemaradtam közben. Na, 15 euró közben. Máté Bors, kérdeztél valamit? Csak hova kötődik a kérdés?
Ja, hogy végül is meddig tart a játék, végül is azt kérdezed. Igazából hivatalosan 1836-tól 1936-ig tart a játék, lehet tovább is játszani, de a gyártó felhívja rá a figyelmet, hogy mivel 100 év időtartalomra van a játék kitalálva, onnantól kezdve a 100 év után már még optimalizálatlanabb a játék stabilitása, tehát ahogy ugye egyre többet számol a számítógép, ugye processzor és memória igényes leginkább a Paradox játékok, így egyre instabilabb lesz, meg ugye az eventek is, meg a történelmi dolgok is kimaradnak már ugye 1936 utántól. De lehet játszani, amíg akarod. Tehát gyakorlatilag játszhatod, amíg akarod. Most mi? Lebontanom majd az összes Cavalry egység. Jó, akkor lebontom majd az összes Cavalry egységet. Ezt rájön, hogy miről maradtál le, igazából már féltérkép. Fehér. Igazából most már csak színezzük, ahogy a World Conquest-et meghirdettem, színezzük igazából a térképet amúgy. Tehát most már úgy érdemben már kihívó ellenfelünk, tehát nincs a játékba, egyáltalán nincs, szóval igazából csak csináljuk. Te mire vagy beállva? Te automobilokat csinálsz csak. Te csinálsz tankokat, te a repülőket, meg te is a repülőket. Akkor lehet, hogy kéne egy újat csinálni, mondjuk ide. 2. 30-at mondjuk. Jó, és ti csak automobillal fogtok menni. Így né. Sorozatgyártásba. Úgy, hagy szóljon. Igazából szeretnék végre egy kis mini békét, hogy itt rendezzem itt a dolgokat, meg mondjuk itt a törököket beszínezzem, és akkor igazából... Ja, meg Perzsiával? Tényleg mi van Perzsiával? Megtámadtuk már őket? Nem. Már az a baj, nem tudnánk beszínezni Perzsiát, de mondjuk elkitéphetnénk belőle egy nagyobb darabot, azt valakivel megetethetnénk, és akkor már megetethetnénk Törökországgal, mert nem. Szóval beszínezzük gyorsan a törököket. Perzsiából kiharapunk egy nagy darabot, meg ugye Kínát szeretném feldarabolni, csak kéne végre egy kis nyugi az országba, hogy itt rendezzek néhány dolgot, megmondom, akkor a törököknek neki tudnánk menni, hogy beszínezzük őket. Nem, az hófehér már nem lesz. Nem, mert most megtámadnám őket, 1927 van, tételezzük föl 29-re leverem őket, egyértelmű, hogy leverem őket, mert leverem őket. Megvan a protektorátusi cím, de szerintem még ráadásul még protektorátusit se tudok rájuk dobni, nem hát. Nem hát, csak liberétet, meg ilyesmiket, mert ugye major powerek, tehát igazából nem tudom, tehát talán a protektorátus rá tudnám még Perzsiára dobni. Abból Perzsiából kiszaladtunk. És igazából ez igaz az összes major powerre. Tehát aki ilyen rangban van, tehát hiába, hogy nem elismert középhatalom, de aki ilyen rangban van, az mindenkire igaz, tehát az kettő vagy 3 háború kell hozzá ahhoz, hogy protektorátussá tedd. Szóval abból már kiszaladtunk. De darabolni tudjuk őket. Elengedtetünk nemzeteket, meg ilyesmi. Hát figyelj, attól függ Máté, elvileg elviszi, de azért mondom, egy processzor és RAM igénye van, Steamen fönt van, néznek kérlek a gép igényét, mert most így hirtelen nem tudom, de sőt, tudod mit? Várjál. Várjatok egy pillanatot. Mindjárt meglesem neked. Már lesem is. Hogy mi a gép igénye. Na azt mondja, hogy a minimum, tehát Windows rendszeren egy i5 3470, vagy egy AMD FX 9370, 8 GB RAM-mal, 2 gigás kártyával, stb. Ez minimum. Jó, én mindig az ajánlottat mondom, az az érdemi. Egy i5 6600K, 16 GB RAM, egy 1660 GTX Nvidia, vagy egy RX 5600 XT, tehát legalább egy 6 gigás kártya kell hozzá, de inkább a 8-at ajánlják. Tehát, hogy így kell értelmezni.
Ez az ajánlott gépigény. Ó, öcsém, hát háborúzzál már, komolyan. De meg ne menjél innen. Itt maradsz. Innen meg már az a hajó hazament, mi? Hazament. Jaj, senki nem kap tőlem semmilyen autonómiát, köszönöm szépen. Úgy. Jó, itt a törökök most kikapnak. Tehát sajnos nem. Nem lesz Hófehér Perzsia. Hello az újonnan érkezőknek is, sziasztok. Na, megvan a plastik. Tök jó. Autógyárakat akkor fölhúzunk egy párat, mert miért nem? Na. Ez mi? Igazából az nekem nem feltétlen kell. Hát akkor erre azért még rákattanunk, mert miért ne? Jó! GDP az megy szépen lassan fölfele. Törvényben legyen valami még. Jó, az le van húzva, az rendben van. Az intézmény rendszerek rendben vannak, mondjuk a munkásvédelmet lehet, hogy még följebb húzhatnánk. Mennyibe kerül? 1600-ba, 1700-ban. De akkor még inkább lenne egy kis pénzkiadás. Hát tudjátok mit, nézzük meg, aztán meglátjuk. Szeretném az embereimet védeni. Jó. Haiti szocialisták, igen. És itt mizu van. Hihetetlen. Na, melyik hajóhad az? Mindig elfelejtem. 9. Legyél kedves oda átszállítani az embereket. Jó. Veled mi van? Valaki békét szeretne kötni. Neked miért megy le az organizációd, úgy őszintén? Na jó, mindegy. Ugorj oda. 8-kal. Hogy? Tök érdekes. Itt meg megy le az organizáció, állat. És értem. Nem jön a supply. Valahol fosztogatják a supply-t. Na mindegy. Jó, a reggelizdés rájön, örülök neki, jó étvágyat. Én már lassaskán már ebéde. Senkinek nem adok semmilyen autonómiát, hagyjatok békén. Dobjátok már át a sereget. Én is tőlem titeket. Jó, itt senki nem véd semmit. Ezt elfoglaljuk. Jó, itt át lett dobva. Jó, ezt itt lerendezzük. És akkor talán utána, talán, ha meg nem rángatnak be valami, nem tudom milyen akármibe, bár ebbe már nem, ebbe még nem vagyok érdekelt, de ebbe érdekelt vagyok már a muszkítóknak a háborújába. De nem. Figyelj, hajó. Gyere már ide vissza, jó? Léci. Azzal ott rendben vagyunk. A partra szállás megvolt. Mi meglepő. Hol van a hajó? Ott van.
Most megy fölfele. Így meglepő. Hanyadik ez? 8. Oda is, tessék. Na, Hondurászi az le lett rendezve. Ezen megy át oda. Jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Legyen már csak egy kis minimális. Minimális. Na, lássuk, hogy... Ó, Argentína visszavonta a lóvét. Ami azt jelenti, hogy Argentinát... Ja, protektorátussá tettem. Áj, kár érte. Na tényleg, hogy néz ki a blokkunk? Na lessük csak meg. Na szóval, aki ezen színben van, igazából az a birodalmunk tényleges része, így a legegyszerűbb megmutatni. Tehát így néz ki jelenleg a térkép. Második világháború Németország megrigyelte volna ezt. Jó. Na, az ott le lesz rendezve. Tök jó. Ti meg haladjatok. Oké. Nagyon jó. Na. Ennek... Ide beugrotok még mindig a 8-kal. Ugye, ott lesz egy háború. Én úgy tudom, Máté, hogy csak gépem. Tehát PC-n van csak. Ja. Ez rájön, ja. Igen. Akár harmadik birodalom versus Maya Games. Igen. Jó hangzik. Bigú, szerbusz, szia. El tudnád magyarázni ez a játék, hogy működik? Hát ahhoz kéne nekem legalább 2 óra, hogy elmagyarázzam, hogy működik. Attól függ, mire lennék kíváncsi. Sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maya Games csatornán. Ja, Jenő, szevasz! Hát így van. De rég láttuk egymást. Én tudomásom szerint PC-re van csak. Máté, tényleg. Ez ilyen háború témájú? Figyelj, háború témájú, hogyha úgy nézzük. Itt vagy, Bigu? Itt vagy, igen. Szerbusz Szilárd, szerbusz Tobi. Titeket is üdvözöllek itt a Maya Games csatornán. Szóval igazából pont ez a játék a Paradoxnak 60-70%-ban gazdasági játék. Tehát a Hearts of Iron sorozata, vagy a Crusader Kings sorozata sokkal de komolyabban háború fókuszált. Ebbe is lehet, mint látszik. Tehát így a powerblokkal mutatom, hogy egyszerűbb. Tehát ugye minden, ami ez a szín, az enyém lényegében, tehát a fölött felhatóságom van. Szóval ebbe is lehet imperialista játékot játszani, de inkább ez a játék inkább gazdaságfókuszú játék, tehát 19. század tényleg az iparosodás korát éljük, amikor az első vasúthálózatok, az első villamos erőművek létrejönnek, az első nagy cégek létrejönnek, szóval itt ezt az időszakot dolgozza fel, de lehet, látjátok, lehet, mert lehet. Merő egyszerűséggel annó kilázadtak, tehát én szabadítattam föl őket még az oroszoktól, hogy gyengítsem őket folyamatosan. Aztán igazából nem jutottam még el odáig, megmondom őszintén. Bár amúgy, ha most itt tartunk... Hány tartománya? 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Igazából szerintem lehet, hogy annexelni is tudnánk. Nem is butaság. Magyaroknak itt átadnám ezt. Mondjuk itt lehet, hogy egy pár államot létre kéne hozni. Be is annektálhatnánk. Tudjátok mit?
Még lehet, hogy akkor neki is esünk. Úgy legyen. Úgy legyen, Strajon. Még a végén tényleg nyernék is. Miért van háború már megint? Ja, mert itt ezt intéznem kell. Igen, tényleg. Úgy, organizáció, menjen már fölfele. Jó. Jó, a törökök most kikapnak. Ja, de igen, azért nem akarom megtámadni Ukrajnát, mert a törököket akarom színezni. Hogy az legalább fehér legyen. Bár mondjuk Ukrajnán attól még végig tudunk gyarogolni, szerintem. Itt a játékban 1927-ben. Kik jönnek? Ó, jön havasa a föld is. Hova, hagyj jöjjön. Hagyj jöjjön! Na, indítsunk akkor egy háborút. Bigu, ajánlom figyelmetbe igazából a YouTube csatornámat is. Ha oda feliratkozol, azt is megköszönöm tőled, hogyha ezzel is te támogatnál egy kezdő tartalomgyártót. Ajánlom figyelmetbe a short videóimat, sokat oktat, ilyesmi, elmagyarázom a gazdaságnak a minimális alapjait. A porosz kampányt nagyon, mert ez külön a Discordon belül a közösség kérte, hogy lehet, hogy egy oktató kampány legyen. Most már igazából már csak a finitóban vagyunk, már csak színezzük a térképet, mert már igazából mindent letudtunk lényegében a játékba, ami úgy kelhetett. Tehát igen. Hát a VV1 az lényegében megvolt. Igen. Máté, igen. Jó, tehát ezeket is ajánlom mindenkinek a figyelmébe. Nagyon szépen köszönöm, hogyha megteszitek ezt a kedvenét, vagy csak azért, mert tetszik, amit láttok. Jó, Discordon is várlak titeket. Nagy szeretettel. Aha. Jó, ez a 100 000 fős sereg szerintem. Jó. Oké. Akkor, amondó vagyok, hogy tűnés. És megnézzük, hogy fuk. Gyártunk egy kis tankocskát, egy kicsikét. Svédek migrálnak befele hozzánk. Hát akkor le kéne öblíteni. Lényegében igen, a gazdaságnak a mechanikájával Bigu, igen. Igen, tudod lényegében befolyásolni. Tehát a világpiac azért az összefonódik valamilyen szinten, hogyha ugye te uralod a piacnak a nagyját, akkor igazából a más országnak gazdaságát is tudod így befolyásolni. Na jó, Return State. Kinek? Ja, Ruszkik. Ja, nem. Én merő egyszerűséggel begyaloglok rátok, azt jó napot kívánok. Ezt majd létrehozom őket, ha béke van. Csak sokkal szebb színe lesz. Ennyi. És innentől kezdve semmit nem tudok követelni. Puk. 74 pont. Hát ha belép mondjuk a Doni, azt akkor azt is. Na. Kezdjük már ki azt a hadsereget. Hát nézzenek oda. Mobilizálom is. Hogy? Na, kitört a muszkítói háború. Na végre. Örülök neki, agyom. Örülök neki. Na, hát Ukrajnát úgy döntöttünk 1927-ben, hogy a császár úgy döntött, hogy legyen kedves megszűnni létezni. Hát ennek a háborúnak vége. A tibeti modernisták fellázadtak. Jaj, Istenem.
Azt én oda hogy menjek neked segíteni? Hogy egyelek meg. Te! És innen hova lett a hajóflotta? Már megint. Hova mész? Miért mész el? Hanyadik ez? 8. Hát tudom ide rakni. 8-kal. Menj át oda. Forduljál már vissza. Most nézzétek meg, nézzük mit csinál. Nézd meg. Átmegy a világ másik végére, aztán utána elkezdi hordani az embereket. Jó, oké, le van maradva az effektus. Azt figyeljétek, a teleporthajók. Szépek, jók, nagyon szép, örülök. Teleport. Haladjatok már. Komolyan. Tehát jó, hogy nem elmentek Amerikáig meg vissza. Amúgy meg erre egyszerűbb lett volna, rövidebb. Ha már oda akartok menni. Ó, a játék néha kicsit kikészít. Amúgy szépek a hajók. Meg jó amúgy, tehát, hogy a tengeri csaták is ugye meg vannak csinálva. Szóval... Most ugye ezek csak ilyen hordárhajók. De amúgy jó pofák. És akkor ugye még nincsenek is meg a komolyak. Tehát... Mert hol van? Jaj, ne menj már át. Itt vannak a dreadnoughtok. És akkor a vége pedig a modern harci hajók. De azok már nem lesznek meg valószínűleg. Most a tankokra voltam rákattam, vagy legalább azokat lássuk már, hogy néz ki. Most ide ért a hadsereg? Ide? Csak még roppantól nincs kiképezve senki. Na. Elvileg itt a hadsereg. Gerok. Vagy mi? Ezek akarnak lenni a tankok? Ne idegesítsetek. Azt nem akarom elhinni. A repsik ott vannak, a hőlégballonok ott vannak. Hol vannak a tankjaim? Idegesíts, hogy ez akar lenni a tank. Ez mi? Hát mi ez a kocka? Hát biztos, hogy nem ez az. Nem hiszem, tényleg nem hiszem. Tényleg az? Nem mondd már. Hát mi ez a kocka? Hát jó, ezt nem animálták le jól. Maradjunk annyiba. De nem baj. Elértük, hogy tankokkal játszunk az utolsó 10 évben lényegébe. Jó, hogy ez így ennyi? Kész, 20 darab tank. Ja, hogy ez így 20 darab tanknak jelöli. 45, Jó, oké, jó, hagyjuk. Te most! Ezt rájad, ez jó. Ez jó, jogos. Jogos. Ó, nagyon szépen köszönöm a szívlejengent. Nagyon köszönöm, nagyon rendes tőled, köszönöm szépen. Te ugye támadsz. Azért. Hol van a főváros? Ott van. Igazából teljesen mindegy. Gyaluljátok végig a színpad. 108-as offense a 21 ellen. Szerintetek van esélyük? Na, temus tankok, legyetek kedvesek mozdulni. De hol lettek? Ja, itt vannak. Ez igen. Ott vannak! Ott vannak! Hát skacok, ott vannak a tankok! Itt van! Na, ez már legalább néz ki valahogy. Nem, ez csak valami... bunker, inkább. Ott van! De szépek vagytok. Igen, már úgy lehet forgatni a térképet amúgy. Majd menj már odébb.
Jaj, szegénykék. Hát, túl sok esélyt nem látok. De jó pofa. Jó, akkor ezt már jobban, jó, leanimálták igazából. Tehát amúgy korrekt. Sanci, szia! De jó, hogy itt vagy, de rég láttalak. Igen, ez már nem temus. Ez már nem temus. Ó, ne aggódj, egy hétig nem live voltam. De talán tudsz róla, mert jól emlékszem, te beléptél a Discordba. Szóval én is ma vagyok először. Ó, perúiak jönnek Rhinelandbe. Jó van, gyertek csak. Jó, oké, ezt a mínuszt ezt így megfogtuk. Viszont bürokráciából meg kezdünk mínuszba lenni, és az viszont meg nagyon nem jó. Jó, a papír az jelenleg rendben van. Na, hol nem adóztatunk? Tax. Tulába. Jó, de én ezekkel nem akarok foglalkozni. Flanders. Bömen. Ott, tehát nézzenek oda. 1, 2. 1, 2. Oda is egyet. Legalább. Úgy. Hát nézzenek oda. Meg akkor valamiből, hogyha úgy nagyon hiányunk van. Mondjuk. Mindig a vonatból nagyon sok hiányunk van. És az autóból is még mindig hiányunk van. Na, hova raktuk mi az autók? A 30-at tettem le valahova, ide raktam. Puk. Jó. Csak akkor ide is lehetne. Puk. Jó, acélművek. Nem is mennek az acélművek. Rendesen. Hát akkor meg, hát töltsétek már fel emberekkel. Komolyan mondom. Sztrákoknál. Puk. Úgy. Itt bővítjük az ipart. Arról maradtál le, Levshot, szia újra, hogy mindjárt szünetet tartok. Meg közben, ja meg Ukrajnát megtámadtuk annexél. Tehát, hogy innen ez a kék szín el fog tűnni. Na, erre meg kíváncsi vagyok. Most hát tényleg szünetet kell tartom, mert 1 óra 17 perce megy a stream. Figyelj, hajó. Hova lettél? Sehova nem mész ilyen gyorsan, most felejtsd el. Itt maradsz. Rosszul van meganimálva. Hú van? Bőven elég lesz oda. Tibetbe is lerendezzük a dolgokat, és természetesen gondolom a bábála majd mindjárt behívnak megint egy pár buliba. Hála az évnek ez nem az. Ez meg mi? Koreában hőbörgés van. Felőlem. Bár mondjuk... Nem. Kína még szabad. Őket már nem... Tehát Kínával nem fogunk tudni mit kezdeni olyan értelemben, hogy nem fogjuk tudni beszínezni meg ilyesmi, maximum úgy, hogy így szépen lopjuk el tőlük a területeket. Most Ukrajnát gyorsan lerendezzük. A törököket szerettem volna még beszínezni mindenféleképpen, tehát autonómia csökkentést. Aztán majd még meglátjuk. Most vagy földaraboljuk még Kínát, vagy igazából... Hát egy háború fog igazából Kínához beleférni. Amúgy. És... Mert időben nem fér bele, tehát 1936-ig nem fér bele. Most természetesen ugye lehetne továbbvinni a játékot. Sztrájkolnak. Miért sztrájkoltok? 30 napra. Mi van? Biztos, hogy nem. Nincsen strike. Most felejtsétek el.
Szóval valószínűleg Kínával egy háború fog beleférni, azt kell eldönteni, hogy daraboljuk, vagy vegyünk el tőlük területet, azt akkor egyessük Oroszországot, vagy Farisztet. Tehát igazából ezen kell elgondolkodnunk majd. MF Márton, szerbusz, szia, üdvözöllek tégedet is itt a Maja Games csatornán. Na, hölgyek, urak, viszont minden újat is köszöntök, Tobit is, és a többieket is. Mindenkit, aki itt volt, és jelen volt. Tartok egy, hát, lehet, hogy akkor én már ebédelek is, amondó vagyok. De ebédelek, és akkor szerintem olyan dél környékén, jó, figyeljétek majd kérlek szépen az élőadási jelzőt, mert ugye nem megy ki az értesítő, nem tudom miért nem megy ki, nem tudok vele mit csinálni, kérlek majd figyeljétek, olyan shots per kb. Dél körül, tehát dél óra 10 perc, jó? Tehát amikor vissza fogok jönni, akkor már szerintem ebédelek is, de ez most így, ez a rész így most lezáródik. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogy itt voltatok, a lájkokat, a szívlejengemt, igen, shots per kb. 12-10 körül, igen, 12 óra 10 perckor leszek. Igen, Márton, jó lenne, csak az a baj, játékidőben nem fér bele. Tehát most már csak 8 év van vissza a játékból, de gyertek, tartsatok velem a következő részén, és akkor újra átbeszéljük. Aki meg még nem tette meg, de érdekli a tartalom, érdekli a csatorna, kérem kövessen be, iratkozzon föl a YouTube csatornámra is, kint van a Discord is, oda is várlak titeket szeretettel. Na jó van, aki ebédel, annak jó étvágyat kívánok, én is megyek ebédelek, és aztán meg nagyjából, ahogy mondtam, visszatérek. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!